Sziasztok, sziasztok! Az én nevem az Dina. Egy különleges üzenetet szeretnék átadni, ugyanis napok óta csatornázok egy földelemű személyt, aki a földelem közé tartozik csillagjegy szempontjából. Nagyon erős a szűzjegy. A 3-as szám fontos lehet valakinek, a 33, lehet, hogy 33 éves, valaki, és a 6-os szám. Megpróbálok minél több konkrétumot mondani, hát ha több mindenkivel rezonál ez az üzenet. Húzok nektek már is üzeneteket. A 6-os, az 1-es és a 7-es szám, a 61. Nem mindenkinek fog szólni ez az üzenet, kérlek csak azt vedd magadra belőle, ami veled rezonál. Azt érzem, kedves szűz, hogy illetve a többi földelemmel együtt, tehát bika, szűz és bak, a szűzön kívül a másik két energia is érződik. Úgy gondolom, hogy valaki most téged visszautasított, illetve hogy te vagy az, aki nemet mondott egy ajánlatra, ami a számodra esetleg nem megfelelő. Azt érzékelem az energiákon keresztül, majd légy szíves, kommentben mondjátok meg, hát hogyha van, akire tényleg passzol. Kicsit érzem a csalódást is, tehát csalódott vagy, valakiben csalódnod kellett, megcsalást is érzékelek. És én azt gondolom, hogy te így nézőként, ahogy nézed ezt a videót, tehát mindenféleképpen a másik személy az, aki egyszerűen ő nem tud hűséges lenni. Vagy te, de inkább azt érzékelem, hogy ő. Tehát korábban volt köztetek megcsalás is, nem feltétlen derült ki, de te ezt tudod. Ez egy visszaigazolás is, most neked ezt tudnod kell, hogy ez valóban így volt, ahogy te ezt gondolod. És hogy valószínűleg, hogyha kibékülnél ezzel a személlyel, a jövőben is megtörténne. Ahogy ugye az üzenetkém is mutatja, mindenféleképpen a jövőről van szó, de érzékelem, hogy a múltban is lehetett ilyen történet. Lehet, hogy ki is derült a hűtlenség. Lehet tudni esetleg a másik szeméről, hogy milyen csillag jegyhez vagy elembe tartozik. És hát itt a halak az nagyon erősen dominál. Azonban egyébként mindegyik víz elemre is vonatkozhat. Nem szeretek konkrét csillagjegyeket besorolni egy-egy olvasásba, illetve csatornázásban. Mivel az nagyon leszűkíti a kört, minél több emberrel szeretném, hogyha rezonálna a videóm. Be tudom ugye csatornázni embereknek az energiáit. Én azt mondanám inkább, hogy ez a személy egy vízelem lehet, hogy te vagy az, lehet, hogy az embered, akiről szó van, most legyél férfi vagy nő,
Vegyétek, ahogy rezonál, tehát skorpió, halak és a rák, illetve a szűz, a bika és a vízöntő, amelyik ebben az olvasásban elsősorban domináns. Mit mondana neked jelenleg ez a személy? Lehet-e tudni azt, hogy ez a személy mit szeretne neked mondani? És akkor meg is érkezett ezzel kapcsolatban az első kis üzenet. Hát ő igazából több szeretne lenni, mint a barátod valószínűleg. Lehet ez ilyen barátság volt extrákkal, ha érted, hogy mire gondolok. De már is mondok még gondolatokat. Nekem ebből ez jön, hogy ő azt gondolja, hogy nem olyan lenne együtt az életetek, mint ahogy azt te elképzeled, vagy gondolod, hogy nem lenne. Talán még ez is jön, hogy nem lenne olyan együtt az életetek, mint amire vágysz, amit megérdemelsz. Kisebbségi komplexus lehet, hogy nem feltétlen. Gondolja azt, hogy igazából, hogy neked megfelelő lenne a számodra. Ez is egy megerősítés lehet. Itt érzem, hogy valaki, tehát valaki ilyen, hát hogy is mondják azt, ez az alfahím, nem tud elköteleződni igazából, képtelen a hűségre, hűséges maradni. Azt mondaná, hogy ő mindentől függetlenül érez téged, a gondolataid, az energiáid, bár külön vagytok. Itt most én nagyon-nagyon erősen érzem a megbánást, tehát, hogy nagyon-nagyon sajnálja, hogy nem tud semmit ígérni, hogy ő egyszerűen ilyen típus. Lehet, hogy ő ilyen, tehát ahogy mondtam is, ez tényleg ez az alfamél típus. És hát még egyértelműen azt üzenné neked, hogy azt kívánja, hogy bárcsak másként alakultak volna kettőtök között a dolgok. Nagyon sajnálja, egyértelműen érződik. Jött közben még üzenet. 59, az 5-ös, a 9, a 16 és a 7. Valószínűleg ti nem beszéltek. Valamelyikőtök, vagy mind a kettőtök leblokkolta, vagy a másikat, vagy egymást, tehát, hogy mind a ketten leblokkoltátok egymást, szeparáció van. Van-e még itt valami? 30-as szám. Fontos lehet, illetve megint a 3-as. Nem tudom, hogy miért, de az jött, hogy úgy érezheted, hogy kihasználtak. Jól érzed, hogy ennek nem lett volna értelme. Úgy érzem, hogy valószínűleg te blokkoltad, hiszen érezted, hogy nem valódi a kapcsolódás kettőtök között, nem komolyak a szándékai, ez a majdnem azt mondom, hogy tedd ki, hadd hűljön, ezt nem tudom, hogy miért mondom. Tehát, hogy ez esik, ahogy úgy puffan. Ha te teszel bele energiát, akkor lesz belőle valami, ő így kísérletezett, megnézte, hogy ebből mi tudna esetleg ki
alakulni, de úgy különösebb energiát én nem érzek benne, illetve egyértelműen érződik az is, hogy ez inkább szexuális töltetű kapcsolat volt kettőtök között. Én a te részedről érzem inkább azt, hogy komolyabban szerettél volna ehhez a személyhez kötődni. Lehetsz nő is, férfi is, vegyétek, ahogy rezonál, nyugodtan forgassátok a csillagjegyeket, a számokat. A számaim angyalszámok is. Azt is érzem még ezen kívül, hogy tehát időnként biztos, hogy ti találkoztatok, összejárogattatok, többször volt már szexuális kapcsolatotok. Valamiért azt érzem, hogy ez a másik fél ghostingolt ebből. Tehát nagyon jó volt az együtt töltött idő, de így egyszer csak így fogta magát, és ő így kilépett ebből az egészből, és egyszer csak így eltűnt, és ott hagyott téged a hidegbe, és csak pislogtál, hogy ez most így mi. Hát úgy érzékelem, hogy nagyon-nagyon össze lehetsz te most törve, hiszen reménykedtél, bíztál abban, hogy ebből ki fog alakulni majd esetlegesen valami komolyabb, szeretted volna komolyabbra fűzni a szálakat. Nézzük már azt meg az elkövetkezendő, valamiért nem tudok beszélni, biztos ennek is van jelentősége, elkövetkezendő időszakban, hogy mi az, ami nézzem el a kérdezővel még várható ezzel a szituációval kapcsolatban, és erre pont hogy kijött még egy üzenet. A 3-as, az 1-es, a 31 és a 4. Gyerekem van. Valamelyik őteknek gyereke van. Itt komoly kapcsolat, házasság, gyerek. 3-as kapcsolódás. A számok lehetnek hónapok, dátumok, életkor, rendszám, telefonszám, bármi, ami fontos lehet, ami hozzád vagy az adott személyhez kapcsolódik, illetve angyalszámok is. Nézzetek utána. Lehet, hogy valakinek titokban, tehát, hogy valamiért azt is érzem, lehet, hogy itt valakinek van gyermeke, viszont ez nem publikus. Tehát, hogy a másik fél, aki érintett a kapcsolatban vele, ő erről nem tud, hogy ő neki házassága van, családja van. Hú... Mi várható a nézőm és az emberek között a közeljövőben? Kijött nekem igazából, tehát ahogy mondtam, nem szeretek így kategorizálni csillagjegyekre. Az oroszlánjegy is megjelent nagyon erősen, dominánsként, tűzelemet érzékelek, tehát oroszlán, nyilas és kos. Mire számíthat a kérdezőm, nézőm? Lehet, hogy utazás előtt állsz, vagy költözés, tervezel, benne van a költözés, szeretnél új dolgokat megtapasztalni, mindenképpen egy
változás, átalakulás előtt állsz, valamilyen blokkot érzékelek, ami benned van, egy gátat, amit nem tudsz átlépni. Ezzel kapcsolatban is úgy, lehet, hogy úgy érzed, hogy le kell győzd azt tehát, hogy az akadályokat, de ez lehet másik fél is, hogy azt érzékeled esetleg, hogy nem feltétlen nem feltétlen tudsz ezzel a helyzettel mit kezdeni, átléphetetlen akadályok, falak vannak kettőtök között, illetve lehet, hogy a másik fél az, aki azt gondolja, hogy nem tudja, falak vannak kettőtök között, és hogy nem tudja ezeket áttörni, meglépni. Sőt, lehet, hogy te magadban el is döntötted, hogy kész, vége, puff, jó, ha így alakult, akkor én ezt lezárom, ennyi volt, én ezzel nem foglalkozok, blokkoltad mindenhol, kiszálltál ebből. Igen. Hát amikor együtt voltatok, nagyon meghitt pillanataitok voltak, nagyon erős kötődést érezhettél a másik fél iránt, ez valójában én még azt érzékelem, hogy ebben az energiában még benne vagy, tehát ezt nem tudtad elengedni 100%-osan. Ez a múltban bekövetkezett esemény volt. Valamelyikőtök lehet, hogy nem tudom, hogy ez honnan jött, lehet, hogy tisztaságmániás rendszerető. Hát, ha valóban szűz jegyként nézed ezt az olvasást, amit most én így közvetítenék, akkor ugye a szűzek elég erősen szeretik a rendet, a tisztaságot, az igazságérzeted is valószínűleg, hogy tombol, nagyon korrekt személy lehetsz, nem viseled el az igazságtalanságot, valószínűleg bölcs vagy, lehet éjszaka dolgozol, ez lehet a párod, illetve a volt párod, mivel ugye a szeparációt is érzékelem, de lehet csak szimplán olyan a munkarendet, hogy éjszaka dolgozol, vagy rosszul alszol. Mit lehet még tudni a nézőmmel, a kérdezőmmel kapcsolatban? Balansz kellene hoznod magadban, a jó és a rossz közötti egyensúlyt meg kellene találnod. Ez iránt, a személy iránt te nagyon erős vonzalmat érzel, szereted, oda néz, ott a láv. Biztos vagyok benne, hogy érzelmileg benne vagy még ebben az energiában, ami kettőtök között volt. Kicsit zavaros, elég nehéz olvasás ez. Mit lehet még tudni? Hát azt, hogy mindenféleképpen keresni fog, jelentkezni fog, és valamilyen úton, módon, mivel a szeparáció ott van, én azt gondolom, hogy lehet, hogy személyesen fog hozzád elmenni, ajánlatot fog tenni ez a személy, és ez nem vicc, gyerekek, akár eljegyzés, ajánlatot fog tenni, tehát el fog jegyezni, akire te most gondolsz, az embered,
úgy gondolom, hogy ez te rád vonatkozik, félénk lehetsz titokban, lehet reménykedsz, hogy minden helyre fog majd állni köztetek, azonban ezt abszolút nem mutatod kifelé, a másik fél felé. Azt mondanám, hogy rajongásig szereted ezt a másik embert, ezt a másik félt. Ő lehet férfi, de lehet, hogy ha férfiként nézed és nő, akkor tényleg forgassátok, ahogy rezonálni fog. Ha nőként nézed, de fordítva is igaz, lehet, tehát tényleg ahogy rezonál, nagyon aggódsz, szorongsz, nekem még az is jön, hogy állandóan ezen gondolkodsz, hogy lehetne ezen javítani, akár depressziós is lehetsz, pánikbetegség, trauma, valamiért ez a szó is jött, akár gyermekkorból hozottan, lehet, hogy sokat fáj a fejed, hát egyértelműen, tehát többen voltatok a kapcsolatban, 3-as kapcsolat volt, kimondottan egy másik hölgy is érződik. Igazából a riválisodnak érezhetted ezt a másik személyt, tehát valószínű, hogy te tudtad is, vagy ez kiderült, hogy itt volt másik személy is. Én úgy érzékelem, hogy te ezt hölgyként nézed, és itt a másik félnél volt a másik hölgy, de vegyétek, ahogy rezonál. És hát itt van egyértelműen tehát, hogy házasságot is érint a történet. Azt mondják a lapok, hogy merj kockáztatni. Nem tudom miért valakinél talán a február, az ősz, valakinél a szerencsejáték is érződik. Ez lehet tipmix, kaparós sorsjegy, lottó, ilyen dolgokra kell gondolni, de akár függőség is. Mit lehet még tudni? Hát azt, hogy most jelenleg abszolút biztos vagyok benne, hogy ti nem kommunikáltok egymással. Újra szeretne egyesülni, mindenféleképp újra kapcsolódást akar. Nem tudom, hogy ez a beszéd, ez most nekem miért nem akar összejönni, lehet, hogy ennek is van valami jelentősége. És hát találkozni fogsz valakivel. Az fog majd a közeljövőben történni. Lehet, hogy szórakozó helyen. De én inkább azt gondolom, hogy ez egy otthon, egy meghitt környezetben, vagy nála, vagy nálad. Esetleg beültök valahova. A vörösbort valaki nagyon szereti. Mi fog még ezután történni? Hát ez a személy, ez nagyon-nagyon szenvedélyesnek lát, nagyon-nagyon vonzódik hozzád. A magáévá akar tenni.
egy éjszakás kalandot akar, ez valószínűleg, amikor így találkozol vele, és nem tudom miért, az alkohol, a vörösbor fontos lehet. Csak hát az a baj, hogy utána nem tudom, hogy mi történik, de hogy úgymond ghostingolni fog. El fog tűnni. Toxikus kapcsolódás, kapcsolat, toxicitás, előző karmikus kapcsolat van köztetek. Azonban utána a későbbiekben ez a személy komoly kapcsolatot szeretne. Hát a kémia, a vonzalom az valami brutál. Mágneses vonzalom van köztetek, szenvedély. Romantikus pillanatokat fogtok együtt átélni, ketten, ezzel a személlyel. Választanod kell, vagy pedig te, vagy pedig ő, ez most nem tiszta, választás elé fog állítani. Igen, tehát is itt érződik, hogy tehát ez a most akkor én megállapodjak a másikkal, belemenjek egy komoly kapcsolatba, vagy maradjak egyedülálló, szingli, és akkor éljem az életem úgy, ahogy eddig, és akkor mi legyen, vagy pedig komoly kapcsolat legyen belőle. Valaki nem is feltétlen akar elköteleződni. Valaki lehet ultimátumot ad a másiknak. Bocsánat, a kamera egy kicsit elmozdult. Válaszút. Mit lehet még tudni a végkifejletről a nézőm és az emberek között? Úgy érezheted, hogy nem zártad le az előző kapcsolatodat, és befejezetlen ügyetek van. Mit lehet még tudni? Mi lesz ennek a vége? Mit lehet még tudni? Mi lesz ennek a vége? Mit lehet még ezzel kapcsolatban tudni? Mi lesz ennek a vége? Hallgass az intuíciódra, a belső hangodra. Szívfájdalom érződik, össze vagy törve. Megint itt nézzétek csak a boros üveget, és hogy el van törve, és a vörös bor ismét. Jön egy sorsforduló pont az életedben,
nagyon váratlanul fog ez érni téged. Figyelj a jelekre. Itt kijött, hogy megint a szexualitás, szexuális kapcsolatotok lesz, nagyon jól fogjátok magatokat érezni, nagyon érződik erősen, hogy nagyon erős a kémia kettőtök között. Mindenféleképpen a mozgatórugója nem feltétlen az érzelmek mind a két fél részéről, hanem inkább a szexualitás. Most még ez is jött. Tehát, hogy mondtam, az intuíciók. Te mindenféleképpen biztonságot, családot szeretnél. Ezzel a másik személlyel én úgy gondolom, hogy te lehetsz az. Azonban ez nem feltétlen fog bekövetkezni abban a formában, ahogyan azt te szeretnéd. Úgy érzed, hogy ez egy megoldatlan, befejezetlen ügy kettőtök között, soha nem tudsz kilépni belőle, valószínű, hogy karmikus kapcsolat, tehát a toxicitás is ugye megjelent. Ismételten a vízelemet érzékelem, domináns nagyon a rák, de a rák, a halak, a skorpió nagyon erősen érződik. Drágáim, akkor én igazából néznék nektek még betűket is. Hát, hogyha esetleg valakit tényleg megtalál ez az üzenet, akinek ez szól, akit be sikerül csatornáznom, ez lehet, hogy csak pár embernek fog szólni ez a videó, a betűk pedig a következőek. V betű, J betű, ez lehet külön is, DZ és S betű, a C, egy A betű, egy hosszú Ü betű, egy Ö betű, egy J betű, egy G betű, egy ellipszilonos J, ez lehet L és Y, egy Z, egy D és egy Z, R betű, Q betű, A, U, és ismét egy C. Megpróbáltam minél több betűt húzni, hát ha több mindenkivel tud azonosulni ez az üzenet, vagy több mindenki tud azonosulni az üzenettel. És menet közben itt, ahogy itt a lapokat húzgáltam, nekem kiesett még egy kis cetlikém a csillagjegyes kis tálkámból, ami szintén a föld elemű csillagjegyekre vonatkozik. Itt most a bakot érzem nagyon-nagyon erősen, de természetesen ide tartozhat a szűz és a bika. Őszintén remélem, hogy valakinek hasznos lesz, és őszintén remélem, hogy megtalálja a gazdáját, akinek majd ez a videó szólni fog. Bízok benne, hogy tudtam segíteni. Ha ez az olvasás
rád nem passzol, kérlek vedd figyelmen kívül, hiszen nem rezonálhat mindenkivel, akkor ez nem a te üzeneted. Kommentben légy szíves, majd írjátok meg, akire passzolt a leírás. Minden jót! Sziasztok! Én Dina voltam, puszilok mindenkit!